És engem ért az a megtiszteltetés, hogy a Dexcar autóbérlés másképpen, és én fogom nektek elmondani. Ez egy figyelemfelkeltő videó lesz. Ezzel az a célunk, hogy lényegében megismerjétek ezt a konstrukciót, és akit érdekel bővebben is a részletek, akkor keresse meg a meghívóját, vagy azt, aki ezt a videót elküldte, megkapta, vagy akár szóban ezt a linket elküldte önnek, vagy illetve nekem. Egy autó vásárlása, és főleg a föntartása nagyon sokak számára problémát jelent. Miért is? Hát az, hogy válságban élünk, azt ugye már mindenki tudja, de azért egy autó nem kevésbe kerül, azt ki kell fizetni. Valaki nem tudja kifizetni egybe, most itt azért egy jó autóról beszélünk, tehát nem egy idősebb autóról, de talán még azt is ki kell fizetni, illetve a részleteket fizetni kell, ha nem tudjuk egybe fizetni, és a fenntartása pedig még többe kerül. Ledöbbentünk, amikor, és nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, számoltátok-e már ki az egy éves autó, tehát egy évre az autónak a költségei, de döbbenet, hogy közele van az 1 millióhoz, mint az 500 000-hez. És ez sokszor autótól is független, mert a kötelezőt, vagy a kaszkót, a súlyadókat, ezeket fizetni kell, és akkor még ott vannak az egyéb költségek, a különböző kisebb javítások, vagy a műszaki egy évre levetítve, vagy akár a gumicserék, az is egy évre levetítve, vagy a guminak a átcserélése téliről nyárira is fordítva. És aztán ugye ott vannak még az egyéb költségek, amikkel nem számoltunk, ezt valaki összeszámolja, akkor kiderül, hogy elképzelhetően még többet költ az autójára, mint az élelmezésére. Tehát én azt ajánlom mindenkinek, hogyha ezt meghallgatta, ezt a pár perces videót, akkor utána vegyen elő egy papírt és tollat, és írja le, hogy az autója mennyibe került az elmúlt évben, és egyet ne felejts el hozzáírni az amortizációt, mert én azt elfelejtettem, és azzal is számolni kell, mondjuk egy 7-8 éves autónál, amikor megvette újonnan 3 millió forint volt, most már egyet ér, vagy a 800-at, és az elmúlt években azt a mínuszt el kell osztani vala 8 évvel, és akkor kijön, hogy éves szinten az amortizáció milyen értéket képvisel. Persze ugye jó lenne, hogyha lehetne bérelni autót, és úgy lehetne bérelni autót, hogy azt ki is tudnánk fizetni, mert azért manapság egy autóbérlés nem 1-2 forintba kerül. És az igazi megoldás az lenne, hogyha a havi részlet 0 lenne. De hát ilyennel ugye még nem találkoztunk eddig. De ez azután lehetséges a Dexcarral. Én átért erre a különleges konstrukcióra, és jó autóhoz jutni, hogy ez véglegesen ne terhelje meg a pénztárcájukat. Nagyon sok partnert ismerünk most már egyre többet, akik egy nulla költségű, hosszú távú bérléses szerződéssel vezetnek autót. De ez hogyan is néz ki? Hát először is ezek az autók különböző kategóriájukat, mindenki igényeit ki tudják elégíteni, és ami megfigyelhető, az a matrica rajta, ami nagyon lényeges. Ez a cégnek a matricája, az van ráírva, és az lesz magyarul ráírva, hogy szeretnél engem ingyen vezetni, akkor keresd meg. És lehet QR kóddal, telefonszámmal, vagy akármilyen elérhetőséggel kérni ezt a matricát, az autót így hozzák ki nekünk a gyárból. Ezek a matricákat kötelezően viselnie kell az autóknak, de azért gondoljunk bele, hogy ha beleülünk egy ilyen autóba, előbb-utóbb valaki megkérdezik tőlünk, hogy hogyan tudod te ezt ingyen vezetni, akkor ez nem csak a cégnek jó ez a reklám, hanem nekünk is. És számtalan példája van, itt vannak üzemanyagkártyák, de erről majd egy picit később fogok beszélni. Ki is ez a Dexcar? Kérdezheti bárki. Most ez egy olyan Svájcban van a székhelye, ez egy holding, és a jogi székhelye, az igazgatási székhelye pedig Essenben, német bankszámlával rendelkezik, egy leinformálható cégről van szó, ami szintén nagyon fontos. Hát ugye már említettem az előbb a bérlési konstrukciót, hogyan lehet bérelni manapság? Hát úgy, hogy bemegyünk egy autó kölcsönzőbe, bevisszük a jövedelemigazolásunkat, fizetünk egy előleget, egy biztosítékot, aztán pedig a havi bérleti díjat előre fizetjük, beülünk az autóba, és innentől kezdve a benzinre, az üzemanyagra van csak költségünk.
Nos igen, de azért soknak problémát jelent a jövedelemigazolás, vagy pedig a havi bérek, ami akár 100 000-től több 100 000 forintig is elmehetnek, attól függően, hogy milyen autót bérelünk. Viszont itt van a Dexkárnak a hosszú távú bérlése, ami valójában nulla költséggel, egyszer ki kell fizetni egy kisebb árat, és utána pedig nincsenek költségek. Ez hogyan lehet? Mert szinte hihetetlen, ugye? Most meg lehet csinálni egy közösségi erővel, amikor egy közösség mind azért dolgozik, hogy mindenkinek legyen autója. Egy autót kaphatsz 2 évente, max. 2 évente, hosszú távú bérléssel, nulla költséggel, ami azt jelenti, hogy a cég fizeti a kötelezőt, a kaszkot, a súlyadót, a javításokat a képviseletekbe, abroncserét és téli-nyári gumicserét, tehát ez is benne van, mindez éves szinten 25 000 kilométerig. És rajtad kívül még 4 személyt nevezhetsz meg, aki jogosítvánnyal rendelkezik, és vezetheti az autót. Ez jól hangzik, ugye? Nos, hát itt vannak az autók, az alsó 15 000 eurós értékűtől egészen fölfelé, hadd nem mondjam, hogy már mennyi euró, persze mindenkinek, akár a pénztárcához az igényeihez mérten. Például, ha megnézzük ezt a 15 000 eurós kategóriát, itt is azért szép autók vannak már, Opel Corsa, a 2 Smart, a 2 ajtós, 4 ajtós, vagy a Forza, a kisebb Volkswagenek, a középső, a következő a zöld, az pedig az kis kategóriájú Audi, BMW, Mercedes és a Mini, és így fölfelé. Erre szintén nem szeretnék kitérni, mert nagyon sok lenne felsorolni az összes autót. Ha érdekes számodra, akkor természetesen tájékoztatni fogunk, és megmutatjuk az összes autó márkákat és típusokat, amelyeket el lehet érni. Német autók, egyelőre német autók, de ugye ahogy bővül a piac, ugye úgy fognak bővülni ezek az autók is. Mindezekért persze a hajlandó vagy egy pár hónapot várni, hogy egy új autót vezethess nulla költséggel, és minden 2 évvel lecseréljék neked egy magasabb kategóriás autóra, és mindez valójában nulla költséggel, és ha hordozod a reklámot az autón, ami nem csak a cégnek jó, hanem neked is akár előnyöket is szerezhetsz vele, akkor így el tudjuk indítani a folyamatot. Ahogy itt látjuk, ezek az alapfoglalások, vagy előlegek, inkább azt mondanám, ezek azok a táblázatok, ahova be lehet jutni, és egy idő után autóhoz lehet jutni. A 15 000-es kategória 1950, a következő a 25 000-es és a 40 000 eurós kategóriájú autóba ennyit kell befizetni előleget. Ezután nincs semmilyen költség. De mi van akkor, hogyha túl magas számodra ez az összeg, vagy nem akarsz most annyit költeni rá, vagy rájössz egy kicsit tovább várni az autóra, akkor ugyanezekben a kategóriákban van egy kisebb befizetési összeg is, például a 15 000-esben 547 euró, és így tovább. Természetesen azért minél kisebb a befizetett összeg, annál tovább kell várni, vagy akár elvetemült ügyfélként még további ügyfeleket is lehet behozni a céghez, akiknek szintén autó kell. Gondoljunk csak bele, hogy ma az autó az szinte egy létszükséglet, és nem csak pusztán azért, hogy el tudjuk menni a közértbe bevásárolni, habár ez is azért fontos, hanem nagyon sokan dolgoznak vele, nagyon sokan a munkába is csak úgy tudnak menni, tehát szinte létszükséglet az autó, vagy akár elmenni egy családi kirándulásra, mennyivel kellemesebb, mint esetleg tömegközlekedéssel, hátizsákokkal vonulni, habár annak is megvan a feelingje. Nos, itt van egy előzetes táblázatban bejutás, ez az 547 eurós befizetéssel. Itt, ha valaki bekerül ide legfölülre a 8-as pozíció egyikébe, és szépen megy lefelé, ahogy töltődnek ezek a pozíciók, ennek a ciklusnak a végén 500 eurós üzemanyagkártyát kap az illető. Tehát lényegében, ha megfigyeljük, majdnem, hogy visszakapja a befizetett értéket, amit betett, az 547-et. És a cég tovább rakja őt már abban a sötétkék táblázatban, ahol ha az kétszer végigmegy ezen, akkor megkapja az autót. Természetesen ez idő. Ez nagyban függ attól, hogy hányan vagyunk benne, attól, hogy hány ismerősnek ajánljuk, amit természetesen nem kötelező, mert ha valaki azt mondja, hogy én szeretnék várni az autóra, ráér az autó, mert van jelenleg autóm, vagy a gyerekemnek szeretném befizetni, legalább nem rágja tovább a nap, mint nem mondogatja, hogy anya, autó kéne, anya mikor lesz, hanem azt lehet mondani nekik,
kisfiam vagy kislányom, befizettelek téged ide, hamarosan, egy pár hónap múlva megkapjuk az autót, és akkor bele fog tudni ülni egy új autóba. Én biztos vagyok benne, hogy nem fogja utána minden nap megkérdezni, hanem egy picit megnyugodott. Itt van például a 25 000 eurós befizetésnél, hogyha egy kisebb összeget fizetünk, a 923-at, ugyanaz történik, mint az előzőnél, hogy itt is egy üzemanyagkártyát kapunk bónuszként. Ez a cégek, bele van építve ezek a bónuszok, ezeket azért adják az ügyfélnek, hogy még inkább ösztönözzék őket arra, hogy további ügyfeleket hozzanak be, és ezeket a bónuszokat nem csak üzemanyagkártyára költhetik el, hanem itt a belső webshop felületén bármire, akár tartós élelmiszerre, még üzemanyagkártyára, márkás ruhákra, műszaki dolgokra vagy utazásra. Egyetlen egy dolog kell, el kell dönteni. Természetesen akkor, hogyha minden információt megkaptál, ingyenesen tudsz regisztrálni a Dexcar portálon, egy nagyon komoly weboffice áll a háttérben, ami az ügyfeleknek napra készen mutatja, hogy hol állnak, mutatja nekik, hogy mikor kapják meg az autót, sőt egy hónappal az autóátadás előtt fölhívják és megkérdezik, hogy az, amit kiválasztottál, még mindig jó-e, vagy más szeretnél, milyen szint, milyen felszereltséget, milyen extrát, stb. Tehát nagyon sok mindent ki lehet választani. Matrica nélkül nem lehet kapni az autót, ez az egyedüli hátránya van, de az, hogy a matricára milyen elérhetőséget írjanak, vagy a matrica legyen hátul is, vagy csak oldalt, két oldalt, vagy csak az egyik oldalt hátul, tehát mindenféleképpen igényekre szabottan lehet megvenni, illetve bérelni ezeket a gépkocsikat. Itt van még egy pár, akár itt németül is, itt egy picit közelebbről látszódik, ugye ugyanott van, szeretnél engem ingyen vezetni, akkor keresd meg. Minden egyes autónak ez a szlogenje, természetesen mindig az ország nyelvén íródik. Mely országok vannak nyitva? Németország, illetve hol futnak már ilyen autók? Németország, Olaszország, Spanyolország, Franciaország, Románia, Ausztriából, Horvátországból, Szlovákiából, és lehet, hogy teljesen igénye nélkül fogom mondani, Magyarországon is már pár hete elkezdtek mozgolódni azok, akik szeretnének ilyen autót, akiknek szükségük van egy ilyen autóra. Itt van ez a kép, 2015. decemberében volt Németországban egy nemzetközi autó- és motorkiállítás. A cég ezzel a konstrukciójával kín volt ezzel, és tudni kell azért erről, hogy ha valaki egy ilyen kiállításon részt akar venni, akkor rendesen leinformálják a cégeket, és nagyon nagy érdeklődés volt itt is. Én ennyit szerettem volna mondani erről. Hozz egy jó döntést, keresd meg azt, aki téged megtisztelt és meghívott erre a pár perces videóra. Ha kérdéseid vannak, természetesen válaszolni fogunk rá, sőt el is várjuk. Én megköszönöm mindenkinek a figyelmet, nagyon szép napot kívánok, és egy jó döntést a kezdethez.